Tehát úgy képzeld el, hogy tehát felfostak a szar. Felfostak a falra. Felfostak a szar. Jó szóval. High school. Kértem a... Ezen a kosárpályán nem lennék néző, tehát így ideál túldobja, az pofán basz a labdával. Nálunk rosszabb volt a tornaterem, ott nem volt ilyen se. Ott faltól falig játszottunk. Miért? Várjál. De még tornacsarnok az, ahol nincsen lelátó. A miénkben nem volt. Hát a miénkben sem volt, csak egy olyan bordás, ami... Nálunk egy olyan bordás fal volt, amire ha rámászol, akkor szétkorhad alattad a gecibe. Sokszor használtátok, gondolom. Persze, azt mondta a tanár, hogy ami nem öl meg, az megerősít. Az kurva jó. Tudom. Mert nálam nincsen semmi használható tárgy. Én most haszontalan vagyok. És akkor engem használsz mi? Mert én vagyok a tárgyban, jó. Igen, most nem tehetek róla, hogy ilyen a hangom mutálok. Ez a Pitagorasz tétel, nem? Hol vagy? Hol? Pitagorasz? Persze, ez az. Szellem tuti a matek tanár lesz. Valami... És hol a szellem? Várjál, megkérdezem az igazat. A fasz sehol. Bocsánat. A teringettét. Meghaltam! A teringettét. Valaki... Szerintem itt a szellem valahol. Látjátok, hogy ő halt meg? A feláldozható. Várj, ezt most azért mondod, mert ő vagyok, vagy azért mondod, mert én vagyok? Azért, mert te vagy. Akkor a... De a másikra semmi gondod nem lett volna. Amúgy én mindig féltem a matektanártól. Én is. Nekem a legjobb matek tanárom. Hát tudod... Ott is megfojtad, ha elbasztod a kérdést. Akkor is, ha nem. Itt figyelj, itt nem lehet kimenni. Ez egy zsákutca. Igen. Amúgy ezt IRL se tudnám átlépni, tehát ez teljesen realisztikus. Igen, de egyébként akkor most visszakérdeznék, a ti sulitokban is ilyen volt a lámpa, hogy lófaszt világítottak abban? Mi az a lámpa? Nálunk, igen, tehát hogy nálunk úgy képzeld el, hogy nem is volt, tehát nálunk nem is volt, és mit tudom én, volt olyan, hogy bementem matek tézét írni, és zseblámpával. De tehát konkrétan egyébként a telefonnak a zseblámpájával világítottunk, mert ilyen pont úgy volt az osztályunk, hogy semmi fény nem szűrődött be. Tehát úgy képzeld, hogy osztályunknak nem volt ablaka. Nem volt ablaka, mert pincébe volt az osztály. Én itt vagyok az ajtónál. Ez szerintem a map másik felén van amúgy, tehát édes mindegy. Meghaltam, szerintem nincs a map másik felén, ez úgy néz ki, mint egy dagadt sótány. Dagadt sótány? Srácok, ti tudjátok a szorzótáblát? Én csak azt látom, hogy not ready. Mert azt írtak chatten, hogy azért haltunk meg, mert nem tudjuk a szorzótáblát. Ez egyébként igaz. Ez egy nagyon fontos kérdés. Hanyadikosként tanultátok először a szorzótáblát? Én oviba tanultam. Mondjuk nem hiszem el, igen. Nem emlékszem, de úgy... Tényleg oviba tanultam. Első osztály. Jó? Hogy tanultátok ilyen korán? Nekem harmadikba tanították. Nekem itthon tanították előre. Na figyeljetek, van egy nagy piros kör a közepén. Mi? Fejbe szoktam, most te jössz. Ne fussál! Jó, csak elbújj. What? Az új ki, hogy becsapod az ajtót, hogy kifelelj! Bezártam. Én nyomtam a voodoo babát is végig. ASMR lesz. Persze, hogy lesz ASMR. Bocsánat. Ne csináld, mert ilyen mozgat bennem dolgokat. Na. Igen. Akinek ettől most egyébként nem... Ajaj, ezt a mondatot nem folytatom. Valaki két sor. Maradjunk a családbarát tartalomnál, hát ezt szerintem rég elvesztett. Engem szoktak amúgy. Téged szoktak? Szoktak. Ja, jó, mely. Én más hallottam, én P betűvel, de jó. Lehet, amúgy úgy mondtam, hogy elgondolkodtam. Szóval. Jól lakott vele. Várj, ne indulj. Nem akarok, azt akartam megkérdezni, hogy nagy-e a pömpölőn. Még ki kell takarítani az arját, és hogyha te hozol be addig egy parabolikusat, hopp, megvan, mehetünk. Halljátok ezt a sok edény kongást? Nem mehetünk. Szerintem megnyeri. Szerintem meg is kell. Szerintem az megnyeri. Meg is kell neki nyerni. De szexi. Mi a fene? Te vagy már a szexi. Köszönöm szépen. Az nem teljes ez a csuntla, de egy felkarcsont hiányzik a készletből. Milyen csontra mondjátok, hogy szexi? Itt hiányzik egy. Vizsgáltassátok meg magatokat. Na. Szóval... Szerintem a lábakra gondol. Amúgy ez női vagy férfi? Ez nem mindegy neked a csontoknál.